Izgalmak van gazdag, szép estét kívánunk innen a Magyar LOL TV stúdiójából. Folytatódik a Rift Rivals, a Szurdok Riválisai nevű fantasztikus rendezvény. Ugye egészen konkrétan jelen pillanatban Európa és Észak-Amerika vetélkedésének lehetünk szem és fültanúi az első mérkőzésen, pontosabban az első komoly mérkőzésen is már túl vagyunk, ahol Európa egészen konkrétan a Fnatic tudott pontot szerezni, viszont van még már a bőven összecsapás, érkezik a Team Liquid és a Splice csatája, ahol szakkommentátor társam Darcig lesz, jó magam pedig Thanatos leszek, de csak a meccs erejéig. Szervusz Tana, csak a meccs erejéig, én is üdvözlök mindenkit. Nem is tudom, mibe akartam belekötni, de megvan, a Rift Riválisai. Rift Riválisai, el sikerült mondani? Kicsit hanglisre sikeredett hanglish, a dolog. Így van, mint az Ice Tea, ugye? Tehát, hogy vagy Ice Tea, vagy Jeges Tea. Jeges Tea. Jeges Tea. Jeges Tea, Jeges Tea, így van, Jeges Tea. Jägermeister, mindegy, az csak, na mindegy. A lényeg az, hogy küldjétek még csetre fantasztikus hunglis szavaitokat a legjobb és legfrappánsabb beküldők közül. Egy hatalmas buci ölelést fogunk kisorsolni. Biztosak benne, hogy Dimoni például nagyon sok ötletet fog beküldeni. Na de viccet félretéve, 3 európai és 3 észak-amerikai csapat van kint jelen pillanatban, most hát Észak-Amerikában, Los Angelesben. Ugye a tét annyi, hogy eldőljön Európa vagy Észak-Amerika a jobb. A tavalyi év folyamán Észak-Amerika dominánsan tudott nyerni a Unicorns of Love-val szemben. Most egyelőre úgy néz ki, hogy fordul a kocka. De a Fnatic tudta megverni az Echo Foxot. És hát kedves Darci kollega, belekérdeznék rögtön. Mit gondolsz, a Team Liquid mennyire felkészülten érkezett erre a mai összecsapásra? Hogy mennyire tűnik a játékok olyan szimpatikusnak? Hiszen Észak-Amerikában már párszor láttad őket játszani. Igen. Megvallom őszintén, egy kicsikét jobban izgat a Team Liquid Fnatic mérkőzés, mint az Echo Fox Fnatic mérkőzés. Erősebbnek érzem a Liquidet jelenleg. Pedig, hogyha a szezon elején kérdezték volna meg ugyanezt a kérdést, akkor biztos, hogy Echo Foxot mondtam volna, akkor még egy kicsikét nagyobb Huni fanatikus voltam. Úgyhogy igen, a Team Liquid ez jobban fog érdekelni. Ráadásul még nem is a Fnatic ellen játszanak, hanem a Splice ellen. Úgy gondolom, ennek egy egyoldalú meccsnek kéne lennie. Hát igen, a Splice-ról igazából azt tudnám mondani, hogy srácok, ki tudjuk sipolni? Nem? Oké. Okay. Szóval... Van hová fejlődnie még a Splice-nak jelen pillanatban. Úgy érzem, hogy az európai teljesítménye nyilvánvalóan viccet félretéve, akik látták a Splice játékát eddig. Egyáltalán nem tűnik összeszedetnek az ő játékuk. Tehát azért azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon sokat változott a meta. A Splice tavasszal egyértelműen nem volt egy gyenge csapat, hiszen harmadikként végzett a saját bajnokságában, ezért lehet most itt. Most pedig abszolút az utolsó helyeken kullog, és ez azért szerintem nagyban köszönhető annak, hogy az új metához egyáltalán nem tudnak adaptálódni. Legalábbis én, hogy is mondjam, szeretem ezzel magyarázni azt, amikor egyszerűen egy-egy évad, egy-egy ilyen szezon között ilyen hirtelen változás van, hogy az emberek között nincsen például akkora nagy csere. Nem tudom például, téged mennyire viselt meg amúgy ez az egész meta választás, miközben majd betöltődik egy statisztika is, hogy lássuk, hogy a Splice mennyire viselte meg. Hát igen, a 6 perces átlag mérkőzés különbség szerintem óriási, tekintve, hogy azért mostanság elég gyors mérkőzéseink vannak, a Splice még veszíteni is lassan tud. Igen. Ami ezen kívül fontos, az a 15. perc, amikor ugye már a játéknak az ösvényfázisa kezd véget érni, akár már véget is ért. Addigra a Team Liquid hát, túlnyomó többségben vezetni tud. Uh-huh. 1000 arany az átlag előnyük, míg a Splice-nak átlagban 1100 a mínusz, ez 2000-es különbség a két csapat között. Igen. Átlagosan, és ugye látjuk a célpontokat is. Az, hogy a sárkányokból a Team Liquid igazából a kétharmadát hozza el a sárkányoknak, és egyharmadát engedi oda. Itt azért a Splice-nál látszik, hogy ők inkább ilyen 45% körül hozzák el, és a többit adják oda az ellenfeleiknek. Én azt mondom amúgy, hogy az ő részükről is kifejezetten impozáns az, hogy azért képesek legalább ennyi sárkányt elhozni. Próbálkoznak a célpontokra mozdulni, ez látszik, hogy van bennük egy ilyen kis küzdeni akarás, és azt is azért el lehet mondani, hogy a Splice fejlődött az elmúlt hetekben, hiszen például bármennyire is gyengének tűnnek, például a sárkéval azonos eredménnyel rendelkeznek jelen pillanatban is, akiknek talán pedig magabiztosabb volt a kezdése, aztán annál magabiztosabb a visszaesése, miközben érkezünk
a tiltási és választási fázisba. Kék oldalon a Team Liquid Kain edzővel, illetve a Splice Peter Dunn edzővel, akinek vagy ez a nickje, vagy nem kreatív. Mármint, na mindegy. Jó, hát ezért vannak ilyenek. Nincs is ezzel semmi baj, tiltásaink már pörögnek. Galio, Aatrox a Team Liquid jó voltából. A Splice támogatóbra veszi a figurát, és Morganát Rakan tiltja ki egyelőre. Hát érezhető különbségek vannak azért, a tiltásokat elnézve. Abszolút. Ugye általánosságban véve azért érdemes megemlíteni, hogy 8.13-on játszunk már. Itt azért semmilyen olyan szignifikáns változtatás nem történt volna, mondjuk a funneling eltűnt volna, ez a fantasztikus új játékstílus. Illetve azért még mindig hihetetlen nagy a változatosság amúgy az elhozott hősök között. Úgy érzem, egy Nocturne, illetve egy Swain is a tiltó listán. Még talán nem volt alkalma megkérdezni tőled, kedves Darcik, hogy a Swainről általánosságban mi a véleményed amúgy? Már új régi Swainre gondolok úgy általánosságban. Mennyire szereted, mennyire tartod hatékonynak? Megír egy tiltó listát például most? Várj egy kicsit, lehet félreértettem. A mostani Swainre gondolsz, hát hogy most mit gondolod? Persze, abszolút, csak már nem új ugye, hiszen már egy ideje azért, már itt azért, hogy új régi. Szerintem egy remek karakter, megnehezített kezdéssel, talán ez a legnagyobb problémája jelenleg, hogy nehezebben indul be az ösvény fázisban. Egyébként szerettem azt, hogy ő egy megállíthatatlan vadállat megy előre, felemelkedik. Sajnos démoni nem angyali, de mindegy, talán még jobb is így. Megy és a csapat harcban halára gyógyítja magát, az ellenfekete meg gyógyítra sebzi, nem halára sebzi. Nagyon brutális. Team Liquid közben Sejuani első választást hoz el. Sújtással, sújtás nélkül mindenhogy jó az a hős. Még a Splice-nál csak egy Zoe-t látunk. Így van, ugye X-Minty eddig kétszer hozta el ezt a hős saját magának, és fantasztikusan jól teljesítve, 100%-os teljesítmény nyújt. Az európai kollégák, játékos kollégák nem nagyon tudják kezelni amúgy ezt a Sejuani választást. Nagyon sok nagyon sok rossz döntést láthatunk Sejuanikkal, nagyon sokszor egyszer nem képes a játék menetét normálisan befolyásolni ezzel a hőssel egy-egy játékos. X-Minty egyértelműen ennek az ellentetje, hihetetlen domináns tud vele lenni, és partiban marad végig. Miközben amúgy Cersei elhozta Zekket is, ugye Cersei-nek ez a Zek választás azért kifejezetten ikonikus, én azt mondanám. Tehát, hogy volt egy időszak, amikor nagyon dominánsan, nagyon jól tudott játszani ezzel a hőssel, és Zoe mellé érkezett, ugye, és a Team Liquid pedig közben lezárja az első részt. Érdekes, Kai'Sa és Irelia duó. Ebből még elég sok minden elképzelhető. Be lehet küldeni a középső ösvényre Kai'Sát, alsó ösvényre elküldeni Pobelternek az Irelia-t, de nem, az égetésből ítélve ez középső ösvény Irelia lesz. Uh-huh. Tehát nem lesz egy kanibál Kai'Sájuk. Dr. Mundo közben amúgy a Splice-hoz. Náluk is egy kicsikét tradicionálisabb a megközelítés, talán majd Kobe változtathat ezen, bár akkor úgy érzem, hogy varázssebzés túltengés volna piros oldalon. Ha fölkészült a Team Liquidből a Splice, és megnézte például azokat a statisztikákat, amiket én is láttam, akkor tudja jó, hogy Pobelter szereti az Irelia-t, hat alkalomból négyszer játszott vele, és ugyanúgy hat alkalomból kettőször Double Lift is elhozta már a Kai'Sát. Tehát azért sejthető tényleg az ő választásuk a Splice részéről, és ezért érdekes, hogy ők amúgy nem véletlenül tiltanak akkor egy támogató játékost és egy felső ösvényes játékost. Egyértelmű számukra is, hogy hova fognak kerülni ezek a hősök. Nem, mint hogyha nagyon... Mindegy, én azt mondom, hogy ezért nem kockáztat a Splice, és ki is számítható a Team Liquid jelenlegi elhelyezkedése. De talán ugyanez a Splice-ről is elmondható. Tehát Zek mindenképpen dzsungelbe érdemes elvinni, talán Mundót fölőre, és Zoe-t pedig középre. Bár nyilván Zoe lehetett még lövész is, vagy az alsó ösvényen inkább. Ez a lövész szó, ez manapság vicces. Ó, igen. Szóval a Splice-nál elmondtuk, hogy neki kell egy lövész. Aha. Mivel Lucian ki van tiltva, aki talán a legjobb választás lett volna, ezért valami máshoz kell nyúlni, így is egy ösvény domináns választás kerül a Splice-hoz. Caitlyn szerintem mostanában elég csúfondárosan eltűnt. Azért volt egy idő, amikor ő volt a legválasztottabb lövészünk. Aha. Mert hogy akkor még ugye lövészeink voltak, na mindegy. Igen. Szóval Caitlyn az ösvényen jól teljesített, köszönhetően a hatalmas lőtávjának. Ez mennyire működhet egy Kai'Sával szemben? Kai'Sa Braum-mal szemben ráadásul.
Fú, az a Braum az mindenféleképpen egy nagyon jó ellenválasztás ugye a Caitlynnel szemben, ez kétségtelen, hiszen az élő pajzsal ugye oda tud mászni közel a csapattársához, még egy kis extra ellenállás, illetve le is tudja védeni a törhetetlen nevű képességével a Caitlyn képességet, már nagyon korán, nem csak a végső képességet. Úgyhogy szerintem függetlenül amúgy, hogy milyen támogatót tud maga mellé szedni, az a Caitlyn vajon védekezni fognak, vagy támadni? Esetleg egy Luluval meg lehet szüntetni a Brown faktort, és akkor Kajszát lehet nagyon jól fókuszálni. Ide Tarik volna a legjobb amúgy, bármennyire gyengítették a hős, Zach mellé is egy hibátlan választás. Jogos. A meghosszabbított kábítással, és Brown ellen is egy jó ellenválasztás, tehát nem csak az ösvényre, csapatharcban is egy erős választás volna. Úristen, mi történt a közönségbe? Cussing Zillion. Ezt is mondhatjuk amúgy ikonikusnak. Igen. Olyan, mintha egy kicsikét hanyagolnák most a csapatok a taktikát, hanyagolnák az Uber választásokat, és elhoznák azt, ami kényelmes. Természetesen nem rossz választás az Alien sem. Aha. Ennek is van egyfajta kombó lehetősége, szintén Zekkel. Hát nyilván Zekkel, minden Zekkel kell összekombózni valahogy. Így van. Ő az a zöld trutyi, amit bele kell keverni a kocsfalékba. Ezért nem főzök. Igen, ezt akartam mondani, hogy lehet, hogy még szólni kell, hogy a konyhában ne engedjenek be túlságosan. Minden esetre megvan, hölgyeim és uraim, a felállás mind a két oldalon. Gangplank versus Mundo, a felső svényes párharc. Mm-hmm. Arra leszek kíváncsi, hogy azért a Gangplank azért egy olyan hős szokott lenni, aminek idő kell, hogy beinduljon, vagy legalábbis inkább úgy fogalmaznék, hogyha adsz neki időt, akkor nagyon el tud száguldani. Nem vagyok benne biztos, hogy pont egy Mundo tudja annyira szanaszéjjel terrorizálni őt. Talán lehet, hogy nyugodtabb lehet az ösvénye így egy Gangplanknek, és az nem biztos, hogy annyira jó a Splice-nak. Nyilván az egyéni játéktól is függ. Elvileg Mundónak szét kéne verni a Gangplanket. Uh-huh. Az első hazamenetel előtt akár még jól is teljesíthet Gangplank. Utána viszont fokozatosan nőni fog a különbség Mundo javára. Aha. De hát aztán meglátjuk, hogy mennyire lehet kihasználni azt az előnyt, ami alapvetően a karakternél meg kéne, hogy legyen. Igen. Sokszor láthatjuk, hogy az egyéni játékos teljesítmény, vagy pedig a dzsungeles jelenlét azért átírja a törvényeket. Uh-huh. Miközben, hölgyeim és uraim, betöltöttek a játékosok az idézők szurdokában, Team Liquid a kék oldalon, a piroson pedig a Splice. Európa versus Észak-Amerika. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a kedves nézőink mit gondolnak, melyik társaság az igazán nyerő? Hashtag EU, vagy hashtag NA. Ezt bemeljétek szét a chatre. És majd megkérdezzük a kollégákat, hogy volt-e normális eltérés az eredményben. Közben Darc igészrelt valamit. Hát egy bombát amúgy. Ja. Bombajó felfedezés. Bombajó. Igen. Na, egy rugó. Nem, egyébként arra gondoltam, hogy Impactnél kleptománia van. Mm-hmm. Egy kicsit furcsának mondható szerintem. Az előbb mondtuk el, hogy mennyire veszélyes lehet számára az ösvényfázis, ehhez képest elhozza a rizikósabb választást. Aha. Runát illetően. Cserében mondjuk ott van egy stopper óra, tehát valamit valamiért. Jogos. Teljesen mellőzi a defenzív kezdést, cserében majd később lesznek ilyen. Cserébe lesznek majd ilyen mencsvárai. Igen, közben megkaptuk az infót, hogy azért Európa van többségben. Szégyen. Szégyen, gyalázat, mondja ezt az észak-amerikai Caster kolléga. Nem baj, azért biztos ők benne, hogy volt pár eltévedt lélek, aki az Észak-Amerikát írta. Nem vagy egyedül, Darcig. Hölgyeim és uraim, közben amúgy fölhívnám a figyelmet erre az Irelia Zoe párharca is. Ugye Zoe-nak a képességei, mind a csillagdeszka, mind pedig a baljós szundi buborék, azért kőkeményen olyan képességek, amiket célba kell találni. Most Irelia az egy nagyon kis genyen, nagyon kis mobilis hős. Az biztos. Aki, hogyha ügyesen mozog, akkor szanna széjjel tudja alázni azt a Zoe-t. Főleg, hogyha ugye ez ilyen általános minion szedegedés közben nem eszik meg teljesen véletlenül egy-két csillagdeszkát. Izgalmas párharc lehet, úgy érzem, Pobelter és Niszki között. Mm.
Miközben itt megy a pofoszkodás. Igen, ez az első hazatérés előtti állapot. Erről beszéltünk, itt még jól teljesíthet elméleti alapon Gangplank, pláne egyébként a három romlás italával, az úgy néz ki, hogy sikerülni is fog számára. Bár én még mindig nem féltem azért odamnét a haláltól, valamit nagyon el kell számítani, hogy ez bekövetkezhessen. És nagyon fontos az, hogy gyorsan hazatérjen egy kis életerőt vásárolni, minél gyorsabban meg tudja ezt tenni, annál nagyobb esélye van arra, hogy jó cserékbe mehessen bele előbb-utóbb. Ugye neki az életerő az erőforrás is amúgy. Oh, double lift. Igen, ugye ez a fantasztikusan jó dolog az idénekbe, hogy ezekkel a bombákkal, hogyha talál az ember, akkor egészen kellemes sebzést lehet vele kiosztani. Plusz, ha duplán találsz vele, akkor kiüt a francba. Olyan, mint például, hogyha kettesével kezded inni a pálinkát, akkor egészen biztos, hogy jobban üt, ha gyorsan megiszol. Hoppa. Kettőt próbáltad, ki kellett fárasztani a Niskinek. Persze nála volt ez jelen pillanatban, a varázstól vagy képességből. Nem volt annyira kényszer, vagy nem is tudom, nem a menekülés kényszer, de azért jó volt. Jól jött, úgy gondolom, egy kicsit visszább lehetett fogni a srácot, miközben odomni. Bajban lehet, de itt van Cirksy. Jó a kezdeményezés X-Mity-től. Cirksyt szintén lehet még egy picit távol tartani. Így a gyilkosság megvan. Nagyon jó az akció. Impact a lőporos hordójával még egy kis minion sebzést is kihoz. Az első gyilkosság a Team Liquidnél, landol, hölgyeim és uraim, miközben Cobin a jelzőket nem lehet végül végigvinni. Megmenekülnek. Ennyit a gyors hazatérésről. Úgy viszont, hogy gyilkosság is kerül Impacthez, úgy egy fokkal jobb a helyzet. Ami viszont a Splice szemszögéből lehet pozitívum az az, hogy Gangplank villanásától búcsúzik. Egyébként nagyon jó volt az összhang a Splice-nál szerintem, hiszen tudták jól, hogy Adamnéra jönni fog a rajtaütés. Ő egy kiszedhető célpont volt, nem volt túl sok életereje már hátra. Xerxin meg is érkezett, de Impact az előszörlő aztán kérdez, majd a villanás alaptámadás kombóval így is likvidálni tudta ellenfelét. Úgyhogy nem volt elég gyors ez az érkezés Xerxinek, talán egy ugrással kellett volna megkezdeni, egy predikciós ugrással. Uh-huh. De mindegy, így sincs elveszve a felső ösvény, csak így sokkal nehezebb dolga lesz Odamnénak. Na bum, Mundóval játszik, úgyhogy meg is érdemli. Nem, hogy annyira nagy favoritja ennek a hősnek? Rohadjon meg, mindig kitiltom. Oké, akkor ezt rövidre zártuk. Egészen biztosan nem favorit. Denoxusi. Cserébe, tehát valamit lehet benne is szeret. Igen, igen. Szereted a Noxusi érdekeltségű urakat esetleg? Vagy hát a nem is az urakat, de hát a Noxus, az kedves dolog számodra, nem? Noxus egy jó hely, igen. Így van, nem rossz. Nekem most speciál az utazó majom javasolta, hogy menjek oda. Innen gondolom, hogy kedvezményes utazás. Ma lehetett 6 forintért venni repülőjegyet, csak sajnos nekem nem. Hát igen, nekem már is ez valami mély problémám. Ne, hát túlságosan későn vettem észre, de hát mindenkinek gratulálok, aki 6 forintért ott repülőjegyet venni. Double Liftnek lehet, hogy egy újabb életerőt kéne, de nem, nincs szükség a zöld gombára, mert itt van amúgy barátja is. Így Cirksy nem tudott jól kezdeményezni, Cussing is messze volt, hogy a Double Lift nem lett behúzva a csőbe, okosan szépen kivár, pedig valljuk be őszintén, hogy egy Kajszával a gyilkos ösztön végső képességeddel azért mindig ott a kísértés, hogy hú, egyedül van az ellenfél, össze bemegyek. Amint elérhető lesz, ez nyilván majd Double Lift fejében is gyakorivá válik. Uh-huh. Egyébként azért nem volna jó most kezdeményezni a Splice-nak az alsó ösvényen, mert hát Impact komoly ráhatással lehet bármilyen alsó ösvény és rajta ütésre, neki a végső képessége már elérhető, és ugyan Odamnénak is, most már, ahogy befejezem mondandóm, de az ő ez nem segítene túlságosan sokat a dolgom. Nem, egyáltalán nem. Kíváncsi leszek majd amúgy a későbbiekben, hogy mennyire bontakozik ki amúgy a lövész Kai'Sa. Úgy gondolom, hogy a Team Liquidnek amúgy nagyon agresszív előrehaladása van, nagyon agresszív beugrása, és végtelenül sok fizikai sebzése, amit azért csak részben tudnak kompenzálni. Mondjuk tényleges sebzéssel, ami nem egy rossz üzlet, valljuk be őszintén. Uh-huh. Más Pobelter hódítója. De Cirksy és Odoamné vajon tényleg annyira könnyen eltakaríthatóak lesznek, hogyha felépítik a megfelelő ellenállásaikat? Mundo az eléggé genya tud lenni. Igen.
Ez egyértelmű, hogyha a csapat lemarad, akkor mondjuk Mundo is lemarad. Ha a csapat jól teljesít, Mundo elpusztíthatatlan. Szerintem ez a legnagyobb rákfenéje amúgy ennek a karakternek, ha egy kicsit komolyabbra vesszük itt a szót. Tehát igen, Mundo egyelőre le van maradva, de még nem annyira, hogy folyamatos büntetést kapjon, amúgy végső képessége. Mint azt már korábban mondottam, volt elérhető, úgyhogy hogy ahhoz, hogy most is meghalljon valahogy oda, ne, ahhoz tényleg valami komoly hibának kéne történnie. X-Mity amúgy a közelében sincs a felső ösvénynek, ráadásként ezt az őrszemet nem tudja leleplezni amúgy X-Mity. Tetszik amúgy az idézői képesség választás. Kombinál az a teleport, ugye, amit most is ki lehetett használni. Nem tudom, hogy a későbbiekben mennyire lesz ez hasznos. Mint lövész azért nem a meglepetésszerű érkezésekre kéne szerintem alapoznia, hanem a jó pozícionálásra már a csapatharc előtt. Akkor nehezen lehet elkapni, és a csapata is tud vele számolni. De az ösvényre való visszaérkezésre fantasztikus, fantasztikus. Talált a Szundi buborék, egy laza 30% életerőt, Niskvi leszedett. Nem annyira nagy ez a sebzés még, én úgy gondolom, hogy egy teljes kombóból mindösszesen ennyit tudsz levenni. Nem is volt ez egy teljes kombó. Nem? Ez csak egy EQ volt igazából. Emellé a későbbiekben, hogyha teljes kombót akarsz látni, majd jönne fő egy protoöv is, egy égetés is, két villanás, három gyógyítás, meg egy pajzs is. Szóval okay. A teljes kombó az egy Zoe-nál körülményesebb ennél. Igen. Vagy mi az? Összetettebb ennél. Igen. Igen. Körülményes az a kivitelezése. Mindenképpen érdemes amúgy megemlíteni Kassingnak, az a Zilliennek a képességét, az időhajlítást, amely irgalmatlan mennyiségű 90%-os bónusz mozgási sebességet is tud adni bónuszba, vagy annyit levenni valakitől, az is kifejezetten kellemetlen lehet, úgy gondolom, amikor gyorsan akarsz mozogni. És például egy Kobi nevű lövész kifejezetten jól profitált abból, hogy nagyon gyorsan az arcodba tud mászni. De még Zoe teljes kombójához is hozzáadódhat amúgy az, hogy a csillagdeszkát annyira, de annyira messziről lőheti el, hogy mindenkinek letépi a harmadik veséjét is. Érdekes elképzelések, miközben egy kezdeményezést láthatunk lentről, de Kassingeknek nincsen rálátása arra a másik bokorra. Így érkezett X-Mity, akit továbbra sem látnak. Kobi, ha egy picit elpozícionálja magát, azonnal jön a Gletscher börtön. Ott jöhetett talán valami info, hiszen jól láthatóan Oli. Ó, oh, nagyon jó az érkezés, ettől függetlenül X-Mity-től. Azon, aki használja Kassing a korvarázs, de ettől függetlenül be fog ragadni Kobi, aki nem tudja, ezt már nem tudja megúszni. Impact is kap egy kis támogatást a záró tűzzel. Nem lopja el a gyilkosságot, amit minden Gangplank nagyon szeret, de azért bele kontárkodik. Valószínűleg el akarta. Igen. Ez pedig egy kettős rajtütés lehet. X-Mity is itt van már. Így van, jó, a megtisztelés, amit néz ki, még nem használt el ugye egyelőre. Ha bajban lenne, ezt is el tudja. Szörkszék még jól visszavágnak Pobert, tehát hogy gyönyörű szép a páratlan páros. Megjött Oli is. Pattanjunk, azt mondja Zek, így viszont Pobelter mehet előre még, és Szörkszín, a jelzők nem fognak összegyűlni. Mellé megy a csillagdeszka, pedig sok sebzést okozott volna Szörkszi, még életben marad, bejebb lehet húzni Olét, be is lehet kábítani. Hazamegy ráadásul ugye Double Lift, Olinak nagyon szép a stopper órája. X-Mity így nagyon szépen megvédi ráadásul még Olét. Óriási csapat, összhang. Double Lift-től mellé megy ez a rakéta. Így merem azt mondani, hogy Kobi életben marad. 1v1-ben még az ikátiai zápor is nagyon-nagyon sokat sebez. Érdekes akció volt. Hát ebből nem lesz már túlságosan sok minden. Az előző rajtaütésre egy-két gondolat erejéig vissza akartam térni. Mivel hogy ugye a visszajátszásunk során mi látjuk mind a két csapatnak a rálátását. Nyom meg Double Lift! Így van! Ott van az ösztön! Az ikátélye zápor kiment, rá akar menni még Kobire, de Kobi villant, és így megúszza a halált. Még amúgy Double Lift is villant. Az hát meg most néz ki is, de neki ez ugye nem számít. Szóval igen, itt voltak össze-vissza villanások. Így is a Splice-nál az első torony, csak ezt nem Kobi kapta meg, akinek amúgy szerintem
nagyon sokat jelentett volna, hogyha megkaphatja ezt az első torony bónusz aranyat. Ezért egy VR borotvát hamarabb tudott volna befejezni. És erre akartam visszatérni, hogy ezt nem látja egyáltalán Kobi. Nincs meg a rálátása arra, hogyha a jelzőgyűjtögetés megkezdődhetne egyébként. Tehát csak azért látjuk mi azt a visszajátszásom során, mert mind a két csapatnak a rálátása megvan, és ugye a saját csapatnak azt bizony jelzi a játék, hogy innentől kezdve te jelző gyűjtögethetsz a Szedzsuáni passzívra. Egyébként egy szépen megkerült rajtaütés volt, X-Mity jó pozícióból tudott érkezni, és nem sokat teketóriázott, ezt egy Braum gyönyörű szépen le tudja követni, tehát neki azért kényelmesen lehet a rajtaütéseket szervezni. Egy ugrással már ott is van, aztán a CC hegyet semmi nem állítja meg. Póvelter érkezhet az alsó ösvényre, az élharcosok pengéje nála már újra elérhető, nagyon jó kis kezdeményező, kizónázó képesség. És ugye a lefegyverezés kifejezetten kellemetlen lehet Kobinak is, aki az alaptámadásaival rengeteg sebzést ad ki. 14. percben járunk, 1-1 a tornyok állással, de azért tud vezetni a Team Liquid egy laza 1000-2000-es aranyelőnnyel. Ez azért lehet fontos, mert náluk aztán igazán olyan karakterek vannak, akik, hogyha elindul, ha megszerzik a kicsi előnyt, akkor abból hatalmas előnyt tudnak kifaragni viszonylag hamar, mint Kajsa, mint pedig Irelia ilyen lehet. A hegy sárkány még élem, hogy ez az első sárkány a pályán. Kifejezetten jó, és kifejezetten hasznos mind a két oldalnak nyilván. Az bizony egy hírnök ping volt, de nem hiszem, hogy ezt Impact ténylegesen elkezdhetné, hiszen a rálátás ez megvan a Splice-tól a közvetlen környéken. De legalább azt ki tudta takarítani, ugyebár egy kontrollőr szemet. És az északi féltekét úgy a kompakát is vizsgálta Impact. Nagyon jó az a Braum pajzsam, hogy most látjuk Zoe ellen is. A törhetetlen képesség. Az úgy összességében a Splice kompozíciója ellen. Fantasztikus ellenképesség. Kobi meg lesz, így van, viszont Oli lehet, hogy ezért meg tudja őt büntetni. Talál az gyilkos ösztön is, és a Gletscher szakadék is. Doublelift szerezett gyilkosságot. Egy szóló torony egy gyilkosságért. Hosszú távon egyértelműen a torony éri meg. De most így a 16. percben még akár egy értelmes csere is lehetett, hiszen a Kajsa lendületet kap Impact. Mivel ki tud térni a Bard elől, ezért megúszta ez az akciót. Ráadásul jön X-Mity is. X-Mitynek van Gletscher börtöne, ha arról van szó. Meg lesz az újabb kábítás, így van, a mélyfagyasztás. Viszont nem pusztítod el Mr. Mundót. Minek akarsz egyetem neki menni? Tehát több HP-ja lesz, mint amennyivel neki indult az egész csere Berének. Impactet amúgy hülyére verte volna, ha X-Mity most nincs itt a közelbe. Szerintem torony alól is vígan kikapta volna, hiszen elkészült a naptűz köpeny. Tehát Mundo, ha megáll az ellenfél mellett, már is pörköli neki oda a sebzést. Egyébként, ha csak az az 1-0-es kezdés lett volna a Team Liquid oldalán, amit a felső ösvényről tudtak indítani, tehát azzal, hogy Odam ne egyszer meghalt, szerintem még teljesen jól lettek volna. Azzal viszont, hogy Kobi már másodjára hal meg, hozzá nem került a gyilkosság, vagy szóló toronybónusz, bocsánat, nem gyilkosság. Így egy kicsikét szomorúbb a helyzet. Így sokkal nehezebb dolga van Mundónak ahhoz, hogy elég ideig kitankolja a sebzést. Mert a csapatban nem lesz elég sebzés ahhoz, hogy a saját részüket kiosszák. Az üresség nyalábbal, double lift zónáz, célpontot keres, és akár még beugrási lehetőséget is találhat magának. Lehet, már a Ginzo elkészült. Miközben ugye mindenkinek megvan már nagyobb részt azért az első tárgya. Egyedül Zoe az, aki egy vegyes felvágottat nyitott magának. Egy vegyes boltot igazából. Vegyes felvágott az adott, sem tudom milyen, amióta szoktam mondani. X-Mity és Double Lift szépen elhozzák ezt a hegy sárkányt. És továbbra is ez a lendület amúgy egyértelműen a Team Liquidnek kedvez. Kobi az egy hipercarry, de nagyon sok idő múlva nőheti ki magát.
megnézzük, hogy a doktor úr mit tud majd segíteni. Nicki egyelőre még oldalt maradt, ki van zónázva, így azonnal elolvadt Kassing. A végső képességét viszont kihasználta, Kobinak kell villannia, bemegy ráadásul Mundo is, aki szintén meg fog pusztulni. A Team Liquid óriási lendületet, mert így van, a doktor urat meg lehet ölni. Pobetere viszont visszavág, Nicki nagyon jó kezdeményezés, ott van még Szörcse, aki elugrik. Egy fantasztikus nyúlós ugrással, de nézd meg, Nicki is beragad, nem kapja el impactet, Szörcse is most már meg fog halni, nesze neked, ragacs! Ez a aztán kill. A bacs, nagyon jó a felső ösvényen a hírnök hívás is, és ez lehet, hogy már egy igazán nagy előny a Team Liquidnek. Igen, ez volt az a pont, amiről beszéltünk, amikor a Team Liquid átveszi az előnyt, és nem fogják ereszteni. Ráadásul igen, Caitlyn lehet egy hipercarry, viszont Kai'Sa legalább kétszer annyira. Uh-huh. Tehát jelenleg ő a hipercarry a játékban. Nem véletlenül az egyik azok az a lövészeknek, akiket még el lehet hozni. Igen, a Splice valószínűleg itt most azért elég sokat bukott. De nézzük is a visszajátszást. Ami itt fontos, az talán Impactnek a hordó kezelése. Ráadásul még ott volt a végső képessége is, ami szépet tudott szólni. Egy robbanással ott volt az újjáéledés már, és Kobinak kifelé kellett villania, de az acélugrás így is elérhető volt. Pobelternia, tehát túlélni így sem tudta ezt az egészet. Egy kicsike lehetőség még azért volt Nisz kis sebzésében, de ő egyedül van, egy gyilkosságot tudott mindössze elhozni, és az már bizony egy 2v4-es helyzetből való szépítés volt csak a részéről. Ő is meghalt, hát aztán az ászt azt valahogy amit fog egy alaptámadással elhozni, talán nem, egy harapós kazánnal. Szép játék a Team Liquid-től. Mindenképpen tetszik a spiritus, ami ott van a Splice-ban. Kérem, hölgyeim és uraim, 6000-es arany hátrány még nincs meg, csak 5000-es. De pakolják az őrszemeket folyamatosan, próbálják a rálátást megtartani. Ugye a lendületet a Team Liquid innentől kezdve fölveheti, viszont a tornyok állása még mindig ugyanannyi, így a pályának nagyjából ugyanakkor a részét kell szem előtt tartani. Próbálnak egyértelműen tényleg kitartani a Splice-osok. Jön a Baronna sor, illetve hamarosan van egy pokoli sárkány is. Igazán bedurulhatnak a harcok. De meg lehet-e például védeni Darcig azt a Kobit, vagy azt a Nisquit? A beindult Team Liquid-es Pobelter Double Lift duója elől. Ideig óráig biztos. De hogyha betalál egy hordó, akkor lehetetlen. Uh-huh. Az kuka. Ezzel a fix crittel, ezzel csak még rosszabb lesz. Mert hogy ugyan van VR borotvája Kobinak, de ugyanezzel a tárgyal már Impact is rendelkezik. Mellé még a háromság hatalma is ott van nála, ha ez nem volna elég. Úgyhogy itt a legnagyobb veszedelem az tényleg az, hogy Gangplank meg van etetve, és nem PT módon. Egyetlen egy rajtaütés, sikeres rajtaütés odaamlén elég volt ahhoz, hogy ez az Impact-féle Gangplank, ez megállja a helyét az ösvényen. És igazából ehhez Impact játéka is kellett, valljuk be őszintén. Tehát láttuk, hogy meg tudná enni az a Mundo azt a Gangplanket. Tehát a Gangplank nem hagyja, hogy megegyék. És jól táncolsz. Miközben Baronnasor környékén elkezdődött a tánc. Nézzük meg a legutóbbi, nem a legutóbbi, a játékban összesen eddig kiosztott sebzést. Uh-huh. Impact nem csak az áró tűzzel szólt bele a csatákba, hanem az a lőporos hordó, ahogy te is mondtad, az irgalmatlan nagyokat tudott tépni. Például az előző csapatharcban azért mindig jó célpontokat jókor talált el. Nem véletlenül az első. Még a másik oldalról amúgy néz ki az, akire érdemes odafigyelni. Nem biztos, hogy neki egy csapatharcban kéne a legtöbb sebzést kiosztania, tehát ő inkább a piszkálódással. Hoppá! Szevasz, Pobikám! Mi a helyzet? Egy páratlan páros odaamnira, cserébe egy jó fertőzött hentes bárt. Mondjuk ez így egy mocsok dolog, na mindegy. Fertőzött hentes bárt? Cserébe a páratlan párosért. Szerencsétlen csak zenét küldött az úriemberre. Nincsen olyan, hogy fertőzött hentes bárdi elszámot, még nem ír senki. Előfordulhat, hogy valamilyen kis... Ahogy a címét el tudom képzelni, biztosan valamilyen... Ilyen Mozart, vagy valami Beethoven alkotás lehet amúgy. Aha, igen, igen. Ez tipikusan olyan. Kis romantikus... zenedarab, szívhez szóló, esetleg egy ballada.
valószínűleg szerelmi töltette. Uh-huh. Igen, egy fertőzött hentes bárna. Ja. Na mindegy, 23 percnél egyébként a Team Liquidnél 7000-es az aranyelőny. Hát ekkora különbség azért az előző mérkőzésen nem volt. Talán csak ahogy a játék végéhez értünk. Lehet még akkor se amúgy, uh-huh. Mindegy, és a lényeg, hogy a Liquid diktál, a Splice pedig elfogadja. Ami lehetőség még van bennük, ezen a ponton fontos felismerni, hogy van még lehetőségük nyerni. Uh-huh. És tényleg abban kell keresni a dolgot, amiben eddig is tettük, hogy a két tank, főtank kibírja addig a sebzést, amíg a többiek levadásszák a sebzés hordozókat a Liquid oldalán. Aha. Nagyon jó kérdés, miközben Baronnasra nem tud válaszolni a Splice, de sejtik, hogy a sárkánynál volt egy kis csata. Ugye ez az igazán jó makrójáték, amikor a rotációt úgy tudod alakítani, úgy tudod pakolni az őrszemeket, és takarítani az ellenfél őrszemeit, hogy végül a kör úgy záródjon be, hogy neked van lépés előnyöd annál a célpontnál, ami neked segít, amire neked van szükséged. Erre az igazán komoly robbantó sebzéssel, és beugró orvgyilkos sebzéssel, és nem tudom milyen jelzőket tudnék még agadni arra, amit ez az Irelia Kai'Sa Gangplank tud kiadni magából. Szóval erre még rájön ez az extra sebzés, amit tud adni a pokoli sárkány. Fantasztikus a Team Liquidnek, csak erre volt szüksége. Így van. Többször ó, jaj, azt talált az a lövés, azért mondjuk bátor lenne Nitzkire ráugrani. De a kísértés. Pierce miért nem Kai'Sa-zik? Hát ez hasonló karakter, nem? Talál akkor? Az a baj, hogy PUBG-ben nincs Kai'Sa. Á, jogos! Nagyon jó, el is felejtettem már. A Gretscher szakadék kimegy az árótűzzel egyetembe. Mundo beragadhat. Odoam ne! Kapja meg a megfelelő sebzést. Jól védi amúgy a Sundi buborékokat végig. Braum most egy kis áldozatot is kellett hozni érte, de ez még talán nem annyira jelentős. Sutyi bácsit elhozza közben a Team Liquid, Odoamnék, mert tudják esetleg csapdázni X-Mitit? Nem hiszem, Nisquik zónáznak, most ők tudják a környék fölött egy picit átvenni talán az irányítást. Így van, nem véletlen, hiszen visszavonulót fújnak Oliék. Akartam mondani, hogy ez a jó harc a Splice-nak, de nem, hát nyilván sokkal jobb lenne, hogyha gyilkolnának is párat. De az, hogy Olit mennyire le lehetett sebezni, talán mutatja, hogy mi az, amit a Splice-nak tennie kell. Odaám nem menj, tankolj, mi addig valakit próbálunk levadászni, ez most éppen Oli volt. Uh-huh. Akinek amúgy az égetése is elhagyta a csatamezőt. Ja, még így is sarokba van szorítva a Splice, még így is 8000-es az arany különbségünk a Team Liquid javára, úgy, hogy amúgy csak egy toronnyal vezetnek. De amúgy ott van a kleptomán vadállat felső ösvényesünk is, aki már őrangyalt vásárolt. Igen, ezért megnézném azt az arany mennyiséget. Tehát amivel ő rendelkezik jelen pillanatban, öregem. Valamiért úgy érzem, hogy meg is fogod. Nem? Nem. Úgy éreztem egy pillanatra. Úgy érezted, hogy meg fogom nézni egy pillanatra. Bevallom őszintén, eszembe sem tudom, meg tudom nézni amúgy, hogy mi a játék állása jelen pillanatban aranyterén. Mire nem jó, hogy ilyen számítógép, de engedjük el, Ollit be lehet kábítani, és ez hiányzik nekem, ezért nagyon-nagyon-nagyon kockázatos választás mindig az irán, hiszen az időzített bombával lehet kábítani, területre lehet kábítani, a kezdeményező embereket meg lehet szivatni, védeni is lehet vele igazából valakit, mert zónázik ugye folyamatosan ezekkel a bombákkal, ha nem is sebez vele nagyon nagyot, hiszen nem varázssebzésre összpontosít, de zónázni a kábítás miatt kéne tudnia, de a veszély az szerintem nem jár együtt most Kassinggal, nem tud fenyegető lenni. Mm-hmm. Egy altatás az ott van, de simán le tudja védeni azért Oli. Még ha a sebzés kis része át is ment, azért X-Mitty sokkal jobban érzi magát, mintha ő kapta volna be a teljes kombót. Mm-hmm. Macska körmöztem amúgy, idézőjelesen a teljes kombó. Tudom. Ha majd egyszer azt mondja a darcik gyerekek, hogy ez volt a teljes kombó. Ahhoz szerintem egy 15 perces csapatharc kell. Az az olyan teljes kombó? Az. Láttad már? Vagy ez csak ilyen legendás dolog?
Hoppá, ez bőle olyan kezdeményezés lett, lehet még akár az is, látjuk a rálátását a Team Liquidnek, nem túl sok, így nem bízák a véletlenre, ajjaj, ajjaj, hölgyeim és uraim, konkrétan mindenkinél több aranya van annak a Gangplanknek, 4000 aranya van többje, 13000 ráadásul, mint ösvény ellenfelének. Fantasztikus. Hoppá, közben középen akció van. Jó lehet a kezdeményezés Szörkszitől, azt mondja, hogy pattanjunk, de így is majdnem elfogy végig. Ez baj, nincsen frontvonala a Splice-nak, sőt a frontvonal már végig ott van. Kobi elhasználja a megtisztulását. Még így is rögtön megy utána, ettől függetlenül Pobelter utol is érik Zoét, közben Iskvit. Meghal ugyanúgy Kobi is, hiába a korvarás. Egy másodperc alatt egy hatalmas hibának köszönhetően a Team Liquid bedarálja a Splice-t, ezt nevezem, ez már döfi, ez az, amikor egy csapat jól láthatóan tud dominálni, és magabiztosan előre haladni, hölgyeim és uraim, amikor tudja, hogy mit csinál. Jó a kezdeményezés, Kassingra neki viszont volt villanása, a torony életerőt látjuk, hogy milyen hamar elpusztítja, például Impact. Rengeteg sebzése már abban a Gangplankben is, de mindenkiben fantasztikusan szép játék. Óriási sebességbe kapcsolta Észak-Amerikát a Team Liquid. 1-0-ra vezet. Mi vezet 1-0-ra, Tana? Hát a Team Liquid a Splice-szal szemben nem mindegy, lennének visszavágók. Az egészen biztos, hogy ezt a párharcot Észak-Amerika nyerte. Hát Európa a kisebb fajta földbe döngölésével. Hát igen. És az a legjobb az egészben, hogy Kassing így sem tűnik szomorúnak. Nem, hát... Ő így is képes mosolyogva a Team Liquid arcába nézni. A halál és a megalázás arcába nézni, mert az a 12-1 ezért arra hasonlított. Nem volt kezdeményezési lehetősége itt a Splice-nak. Nagyon meg akarták védeni a T2-est. De... Igazából az ekugrása ott volt a biztos Szedzsuán, ez már réges régről is egy jó ellenválasztás, ugye, hogyha emlékszünk, közben egy kamerafejlés. És ezzel az egy Szedzsuáni lökéssel meg lehetett akadályozni a Splice-nak a teljes elképzelését, amint meghalt Xerx, onnantól kezdve pedig, hogy az egyik tank kiesett, mindössze annyi dolga volt a Liquidnek, hogy végig menjenek a középső ösvényen. Így van. Én büszke vagyok a Splice-ra, mert látszik az ő játékokon az, hogy fejlődtek. Az első heti teljesítményük az európai, képest az európai LCS-ben. Viszont azt el kell ismerni, hogy ez kevés volt. Tehát az első pillanattól kezdve a Team Liquid tudott irányítani és dominálni. Nagyon tetszett az elképzelés például, ugye, hogy mesélte te is, hogy jó, hát annak a Gangplanknek lehet, hogy tökre nehéz dolga lesz ezzel a Mundóval szemben. Mennyi 3 perc nem telt el, és azonnal egy rajtaütést összpontosított oda a Team Liquid. Tehát, hogy ez egy egészen kiszámítható taktika lehetett volna, ha belegondolunk, nem? Ki is számította a Splice? Reagáltak is rá, de nem elég jól. Nem elég jól. Nem tudom, kit emelnél ki a Team Liquid-ről? Kinek volt annyira szimpatikus a játéka neked, hogy azt mondanád, főleg így az átlagos Team Liquid meccsekhez képest akár, vagy általánosságban is, akit kiemelnél a Team Liquid-ből? Impactet egyértelműen. Mert persze kellett a segítség ahhoz, hogy ő meglódulhasson, de ezt a fajta meglódulást ő nagyon szépen tudta átvezetni csapat előnyé. Tehát mennyi 5000 aranykülönbségről beszéltél csak a felső ösvényesek között? Ez látszott. Ez nagyon látszott a csapat harcokban. Nyilván egy mondó nem tud annyi aranyat összeharácsolni magának, mint a Gangplank. Semmilyen úton, módon. Soha a büdös életben, csak ha agyonveri a Gangplanket. De akkor is. Az a sebzés előny, ami ott volt Gangplanknél, az a csapatharcokat bőven eldöntötte. Igen. Érdekes voltam, hogy Kassingtól is az irányválasztás. Jó néha látni ezt a fajta változatosságot, és talán meg is értem a logikát, hiszen érezték a vesztét, úgymond a... Hát akkor már látták a Team Liquidnek a fölállását, hogy az irány volt az utolsó. Tehát valahogy életben kellett adni a sebzéshordozókat egy Irelia-val szemben, egy Gangplank-kel szemben, illetve még ott volt a Kai'Sa is, de nem ez bizonyult a legjobb döntésnek. Ami biztos, hölgyeim és uraim, hogy egy-egy az állás jelen pillanatban Észak-Amerika és Európa között, a csata viszont folytatódik, elmegyünk egy rövid kis szünetre, aztán pedig jövünk vissza egy mérkőzéssel.